Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhaya. Namaste Jastejase Avirbhava Vajjanaka Vajjanam Stakamase Andrandayatamo Grassa Grassa. Om Swaha Abhayam Abhayam Atmani Bhuishta. Om Kshaum Mukam Karoti Bhachalam Pangam Nangayate Grim Yat Kripadarham Bande Shri Gurun Dinatarinam. Hare Krishna. Are you the translator? Yes. You? Yes. What is your name? Dr. Steve. Dr. Stephen. Nice to meet you. My name is Suhotra Swami. Hare Krishna. So it is very nice to come for the first time to the Budapest ISKCON Center, see all the blissful devotees. Nagyon örülök itt első alkalommal. Magyarországon látni ezt a sok örömteli vidám baktát. So Lochan Das Thakur has said, Paramat Karuna Pabhuti Jan Nitai Gaur Chandra. Nityanandáról Thakur mondta ezt a mantrát, amit hallottatok itt az előtt. This means Ami azt jelenti, that you cannot find such mercy as is being distributed by the two transcendental brothers, Lords Gaur and Nitai. Ami azt jelenti, hogy nem találtok olyan kegyet, ami a két testvér, Lord Gaura és Nitai által volt terjesztve. So Lord Chaitanya Mahaprabhu is known as, he is called in Chaitanya Charitamrita Radha Bhava Dyukti Suvalita. Mahaprabhu, Chaitanya Mahaprabhu, a Chaitanya Charitamritában szóval hallottátok, hogy minek hívták? This means that Lord Chaitanya is Krishna, but he's gold. And why is he gold? Because he has the ecstasy of Srimati Radharani. Ami azt jelenti, hogy az Úr Chaitanya Krishna maga, és akinek aranyló a színe. És hogy miért ilyen? Azért, mert benne foglaltatik Radharaninak az extázisa. Lord Chaitanya and Lord Nityananda, they were distributing love of God. That means the ecstatic prema that is shared between Radha and Krishna in the heart of Chaitanya Mahaprabhu. Az Úr Chaitanya és Nityananda Prabhu az Isten szeretetet terjesztette, ami azt jelenti, hogy ami volt a Krishna és Radha között a kapcsolat, és ez nyilvánult meg az Úr Mahaprabhu szívéntől. And then Sri Chaitanya broke everybody's heart in Navadvip when he went away, took sannyas, and he went to Puri. Az Úr Mahaprabhu, Chaitanya Mahaprabhu megszakította mindenkinek a szívét, amikor elfogadta a szanyászt, és Navadvipból elment Puriba. And Lord Nityananda went with him. És Nityananda szintén vele ment. But then Sri Chaitanya Mahaprabhu, he sent Lord Nityananda back to Bengal. De Chaitanya Mahaprabhu visszaküldte Nityananda Prabhut Bengálba. He told Lord Nityananda that in this Kali Yuga, the world is being filled up with fools and rascals. És azt mondta Nityanandának, hogy ebben a mai korszakban
a világ tele van gazemberekkel és csirkefogókkal. And you have the power to deliver them. De neked van erőd arra, hogy megmentsd őket. So if you stay here with me in Puri, then the whole world will go to hell. Ha itt maradsz velem Puriba, akkor az egész világ pokolba megy. So his order to Lord Nityananda was, go back to Bengal. Don't stay here with me. Go back and preach. És azt volt az utasítása, hogy menjen vissza a Bengálba és prédikáljon. Now of course, Lord Nityananda, by his own preference, he would have liked to have stayed with Chaitanya Mahaprabhu and tasted the transcendental nectar of Radha Krishna Prema Bhava with him. De természetesen Nityananda Prabhu szeretett volna Mahaprabhuval maradni saját elhatározásából, és megízlelni a Radha Krishna bhávát, a Prema bhávát Mahaprabhuval együtt. But being surrendered to Mahaprabhu, Lord Nityananda placed his order upon his head, and he went back to Bengal, and he started in Navadvip, and then all around Bengal, he started ecstatic Hare Krishna festivals. De mivel meghódolt Mahaprabhunak, ezért az utasítását a fejére helyezve visszament Bengálba, és elkezdte ezt az extatikus Hare Krishna fesztiválokat mindenhol. So Lord Nityananda would arrive in some town or village with his most ecstatic associates. There were especially, out of all of his associates, 12 who were very, very powerful in love of God. Nityananda Prabhu megérkezett ezekbe a különböző bengáli helyekre, városokba, és ezekkel a különleges társaival, és ezek közül 12 volt, amelyik különleges nagy erővel bírtak. And they were called the 12 Gopals. És ez 12 Gopálnak hívták. Because in the spiritual world, they all had the Swarup of Krishna's friends. Mert a lelki világban, és ugyanúgy megvannak ezek a Swarupok, Krishnának a barátainak ezek a So they would come to a place and they would start kirtan. Tehát eljutottak el különféle helyekre, és ott elkezdték a kirtanot. And sometimes this kirtan would go on non-stop for days and for weeks and for months. És ezek a kirtanok, ezek megállás nélkül mentek napokig, hetekig, néha hónapokig. And people who would hear this kirtan, they would become stunned. És amikor meghallották az emberek, ezek teljesen elájultak. They would forget where their homes were. Elfelejtették, hogy hol laktak. They would forget who is their wife or husband or child. Elfelejtették a feleséget, gyereket, a férjet. They would forget to eat and sleep. Elfelejtettek enni, aludni. They would simply chant Hare Krishna. És csak énekelték Hare Krishna. And then their relatives would be worried about them. És a rokonok kezdtek aggódni miatt. So they would come to find them. És jöttek, hogy megkeressék őket. And they would enter that great assembly of kirtan. És ebbe a nagyszerű gyülekezetbe ők is beléptek. And they would also forget everything. És ők is mindenről megfeleltek. And then their relatives would come. És akkor az ő rokonaik is jöttek. And hearing that kirtan, they would also forget everything. És akkor, mikor hallották ők is a kirtanot, akkor ők is mindenről And this way, és így the festival kept getting larger and larger and larger. és ugye a fesztivál állandóan nő. And Lord Nityananda, he would sit on a raised platform in the middle of all these devotees. És Lord Nityananda az egy ilyen ülő pozícióba helyezkedett, vagy felemelt helyen ült and he was very, very large in bodily build. Nagyon nagy testi felépítése volt. Because who is Lord Nityananda? Mivel ki a Úr Nityananda? No. Ki tudja?
Huh? Balaram? Yes. Balaram is very strong. Balaram nagyon erős. And he would be dressed in very fancy cloth, silk and satin. És nagyon ilyen különleges ruhákba öltözött, selyembe és a satinba. And he would be decorated with diamonds and rubies and emeralds. És különféle ilyen drágkövekkel, gyémántal és rubinnal és különféle drágkövekkel volt beszélt. And he would have rings all over his fingers. Különféle gyűrűk a ujjain. And bracelets of gold. És arany karkötők. And he would have a turban of 3 colors és wrapped on his head. Háromszínű turbán a fejére csavarva. And on top of that a flower garland. És annak a tetején pedig egy ilyen virágfűző. And he would have instead of a sannyas danda, he carried an iron rod. És egy sannyas danda helyett egy ilyen acél rudat hordott magával. And he would hear the kirtan, he would sit on this raised platform, sometimes with his eyes closed. He would be glowing like a million moons. És ült és hallgatta ezt a kirtan, és úgy olyan fényes volt, mint egy millió hold. Úgy sugárzott. And he would hear the kirtan, and then suddenly he would open his eyes. And wherever he would look with his eyes, those persons would feel their hearts burst with Krishna prema. És néha kinyitotta a szemét, és ahova nézett, akkor azok a személyek úgy érezték, hogy az szívükben meggyulladt a Isten szeret. Their hair would stand on end, their eyes would start to shoot out tears. A hajuk az égnek áll, a szemükből a könnyek így kiszökkeltek, kivedeltek. Their bodies would tremble. Testük remegett. Their flesh would break out in bumps of ecstasy. És a bőrük az pedig ilyen különféle ilyen... They might faint on the ground. Elájultak a földön. Or sometimes they would jump up into the trees in one jump. És néha egy ugrásra felugrottak a fára. And then you'd see in the trees there were many people dancing. És láttátok a fákon sok ember, ahogy and they would dance out on the branches. So the branches became very thin. És így táncoltak a különféle ágakon, amíg az ágak egész rétűnösen. And they would dance on the leaves. És aztán a leveleken is táncoltak. And the trees, because the trees were rigid with ecstasy, they would hold them up. És mivel így egész megmerevedett a fa az extázistól, ezért így fenntartotta őket. Sometimes the trees would also come out of the ground. Néha a fák is kijöttek a földből. And the devotees would just pick them up and dance around with them. És a bakták felemelték, és velük táncoltak. And different kinds of flowers would bloom from the trees. És a különféle virágok pedig így kihajtottak a fákról. A lemon tree might bloom parijata flowers. És a citromfából a parijata virág kinő. So in this way, so many ecstatic wonders were occurring whenever Lord Nityananda would hold his Hare Krishna festival. És így módon ilyen sokfajta csodálatos dolog nyilvánult meg mindenfelé, ahol Nityananda ezt az extatikus fesztiváljait tartotta. So naturally all kinds of people would come, they would want to see this. Természetesen így a különféle fajta emberek akartak jönni, és szerették volna látni ezt. So there was one Brahmin who was a tantric. És volt egy tantrik brahmana. This means he is practiced in black magic. Azt jelenti, hogy ezt a fekete mágiát gyakorolta. And he had a gang with him, a gang of robbers and killers. És volt egy bandája, ezek a gyilkosok és rablók. So he was their leader. És ő volt a vezetőjük. And by his black arts, he was worshipping one ghastly form of Durga Devi named Chandi. So from Chandi Ma. És ezekkel a társaival imádta azt a Durgának egy ilyen szellemformáját.
Csandit, és tőle tudta meg azt mindig, hogy ki az személy, akinek van ilyen vagyona. Even if they had buried the wealth under their house, Még akkor is, hogyha a házuk alá eltemették he would do his puja to Chandi, akkor csinálni egy ilyen púját a Csandinak, and he would ask Chandi who has wealth, and Chandi Ma would speak, he would hear her voice, and she would say, this man over here, he's keeping wealth, he's keeping gold under his house. és akkor megkérdezte a Csanditól, hogy kinek van gazdagsága, vagy vagyona, és akkor hallotta a Csandinak a hangját, és akkor mondta, hogy ez az ember itt a háza alatt el van rejtve az arany. So then he would go there with his gang, and they would plunder that place. Oda mentek, és a bandával, és kirabolták azt a And the man would say, I have no wealth, why are you coming to me? És akkor az ember mondta, hogy nekünk nincs gazdagságunk, vagy vagyonunk, és minek jöttél hozzánk. And they would just push him out of the way. És csak ellökték az útból. And the Brahmin would say, dig here. És a Brahmin pedig mondta, hogy itt állsz. And that man would go, ah! És az ember fogta a fejét. Oh. They would find the gold. És megtalálták az aranyat. So, this Brahmin És ez a Brahmin and his men, they also came to see Lord Chaitanya, Lord Nityananda's Hare Krishna festival when he was holding it in Navadvip Dham. És ez a Brahmin szintén eljött, megnézte ezt a Nityanandának ezt a fesztiválját, amikor Navadvipában tart. So, they were all looking very greedily upon Lord Nityananda's valuable dress and ornaments. És akkor nagyon mélyen mohon vágyakozva nézték a Mahaprabhunak ezt a díszeit, kincseit. And the dacoit Brahmin said, yes, tonight we will plunder this avaduta. És akkor mondta, hogy igen, ma este ezt a avadutát ki fogjuk rabolni. And all the thieves, and they were all going, I'll take that big gold ring, and I'll take that big diamond here, and I'll take the necklace. És akkor mondták a rablók, hogy én veszem azt a nagy gyűrűjét, én pedig a gyémántot a turbánról, a másik megmondta, hogy én pedig majd a láncát, a gyémántot. So they all ran home, and they got their weapons. És mindnyájan hazarohantak, és hozták a fegyvereket. And that night, they came to the house where Lord Nityananda was staying, because every night he would stay in a different house. És jöttek ahhoz a házhoz, ahol Nityananda tartózkodott az este, mert minden este általában egy másik házban. And they were waiting in the forest, just outside the courtyard of that house. És várakoztak ott az erdőbe, csak a háznak a udvara előtt. And one of the dacoits, one of the thieves, he would from time to time come up and look in the courtyard and see the house, and he would see there's still lights, and there you could still hear kirtan. És akkor az egyik rabló az mindig figyelte őket, hogy még ég a villany, meg hogy hallja még a kirtan. Then he would come back and say, not yet, not yet. És akkor visszajött és mondta, hogy még nem jött el az idő. So in this way the night grew late. És akkor így az éjszaka így egész késővé vált. And then something very strange happened. És nagyon érdekes, vagy furcsa dolog történt. The whole gang fell asleep. Az egész banda elaludt. Now this was certainly not usual for them. Ez természetesen nem volt nagyon általános dolog tőlük. Because they did all their dirty business at night. Mivel általában az éjszaka szoktak dolgozni. That was their usual time of being active. Általános munka. So, but they all fell asleep underneath the tree. De mindjárt and the next morning, as the sun was coming up, the crows in the tree were cawing and woke them up. És aztán a következő nap meg arra ébredtek, hogy a varjakra felébresztek. And they all looked at each other. Oh, why did you fall asleep? És akkor mindjárt nézték egymást, és kérdezték, hogy elaludtál, miért aludtál? They were pushing each other. You rascal, you fell asleep. És akkor lögdösték egymást, hogy you also fell asleep. Te az ember elaludtál. És a másik mondta, hogy te is elaludtál. Then the Brahmin said, don't fight. És akkor a Brahmin mondta, hogy ne veszekedjünk. We fell asleep because we did not please Goddess Chandi.
És akkor mondta, hogy azért aludtunk el, mert Chandrit nem, Istenhez nem elégített. Therefore she withdrew her Shakti from us. Ezért visszavette a Shaktit tőlünk. So now we must make arrangement for big puja. Most egy nagy pucsát kell tartani. So then they all ran to get the ingredients. És mindenki for elment, puja. és akkor hozta a szükséges hozzávalókat. And they came back with freshly slaughtered goat meat. És akkor hozták a legfrissebb ilyen gida, vagy bárány húst. And nice hills of fish. This is a certain kind of fish that they like to offer. Egyfajta különleges húst, amit úgy általában szerettek ajánlani fel Bengába. And wine. Bort. And so they made a big offering. Csináltak egy nagy felajánlást. Then they took the prasad. Aztán megették a prasádot. And then they felt very strong. És aztán nagyon erősnek érezték magukat. Very empowered to commit sinful activities. És nagyon fel voltak készülve, hogy el tudják végezni ezt a bűnöstet. And then they sharpened up all their weapons. Megélesítették a fegyvereiket. And then that night, again they came to the next house where Lord Nityananda was staying. Aztán jöttek a következő házhoz, a következő éjjel, ahol a Nityananda Prabhu tartózkodott az éjszak. And same thing, they waited outside. És ugyanúgy kint várakoztak. Outside the courtyard gate. A kapu előtt. And this time they did not fall asleep. Ez alkalommal nem aludtak el. So then, when it got very late, and the kirtan stopped and the lights went down. És amikor már nagyon késő volt, és a kirtannak vége volt, és leoltották a villany. Then they crept up to the gate. És akkor fellopoztak a kapul. They were just ready to go in to the courtyard. És amikor épp szerettek volna bejutni a udvarba. And suddenly they saw guarding the house, there were big-bodied soldiers. És látták, hogy a kaput hatalmas testű ilyen katonák őrzik. With helmets and breastplates, and each one holding a big sword. És ilyen különféle ilyen fegyverekkel, acél, sisak, páncél, meg ilyen hatalmas karddal a kezükben. And they were marching back and forth, chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. És így masíroztak le föl, és közben pedig vibálták a Mahamantrát. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So then the robbers, they all shrank back into the darkness. És a rablók pedig visszalopoztak a sötétbe. They were very afraid. Nagyon féltek. And they were whispering among themselves, where did these soldiers come from? És akkor így kérdezték egymástól, így egész halkan, hogy honnan jöttek ezek a katonák? They look like they come from Vaikuntha. Ezek úgy néznek, mint a Vaikuntháról jöttek volna. And the Brahmin said, don't worry about that. És a Brahmin pedig azt mondta, hogy ne aggódjatok ennél. This Avaduta, he has been put under the protection of some king. Ezt egy valamilyen király védelmezi ezt az Avaduta. So tomorrow he will go to another place and that king will take back his guard. De holnap majd egy másik helyre megy, és akkor a király pedig visszavezényli a Tomorrow we can strike. Holnap pedig majd akkor végre tudjuk hajtani. So in this way he made his men all peaceful. És így megbékítette az embereket. So again the next night they gathered outside the new house. És következő éjszaka megint összejöttek az új ház. They waited till the kirtan stopped, the lights went down. Vártak, amíg a kirtannak vége volt, leoltották a villanyokat. They crept up to the gate. Megint oda osontak a They looked inside the courtyard. Benéztek a udvarra. There were no soldiers. Nem voltak ott a katonák. Let's go, let's go. És mondták, gyerünk, gyerünk. So they just started to enter the courtyard. És épp hogy be akartak jutni az udvarra. And suddenly they all were struck blind. Abban a pillanatban mindnyájan megvakultak. They couldn't see anything. Nem láttak semmit. And they were
They were trying to find their way back out of the gate. Oh, I can't see anything. Oh no, what happened? They went back into the forest. Így próbálták vissza megtalálni az utat, vissza a kapuhoz, hogy mondták, hogy nem látunk semmit. And then, in the forest, it seemed that all the bushes had grown very sharp, long thorns. És úgy nézett ki, hogy az erdőben pedig ezek a különféle ilyen bozótok, bokrok, ilyen nagyon éles tüskék nőttek ki belőle. It seemed that all the trees had been turned into iron. És a fák pedig acéllá váltak. So they were trying to find their way, and they were falling into these bushes and being stuck with thorns. Then they would jump back from the bush and hit the tree. Oh, ah! És akkor, ahogy így próbálták megtalálni az utat, akkor ezek a bozótok, így a tüskék megszúrták őket, és visszaugrottak, akkor beverték a fejüket a fába. So they were in great terror and pain. És így nagyon ilyen fájdalomban, terrorban voltak. Completely lost in this nightmarish forest. Teljesen elvesztek ebbe a furcsa rémálom. And suddenly they heard thunder from above. És aztán hallották a mennydörgést a fentről. And they were saying, oh no, it's not going to rain now, is it? És mondták, hogy nem lehet, hogy most esni fog az eső. Yes, the rain came pouring down. De az eső ömlött. Actually, it was shooting down so hard that it was stinging their skin. Nem is ömlött, hanem így, mint hogyha lőtték volna. And the whole earth was turned to mud. És az egész földet sárosított. So they were running and slipping and falling and. És így rohantak, és elestek, és elcsúsztak. And then suddenly, along with the rain, big hailstones started to also shoot down like machine gun bullets. És még az esővel még ilyen hatalmas nagy kövek is repültek lefele, mint ilyen puskagolyók. And these hailstones were smashing them on the head, and they were completely in panic. És ez összezúzta a fejüket, ezek a kövek, és teljesen pánikba estek. So they were running, és így rohantak, bumping into trees, neki ütöttek a fának, slipping and sliding, csúsztak és elestek, screaming in horror, és ilyen fájdalomtól így ordítozva. And they all fell into a big ditch. És mindnyájan beleestek egy hatalmas nagy ilyen verembe. Were landing on each other and breaking arms and legs. Egymásra estek és összetörték egymás kezét, lábát. And that Brahmin was on the bottom. És a Brahmin pedig alján volt a rakásnak. So he was laying there, his face in the mud. Ott volt lent, a fején benne a sárba. And he was thinking, something terrible has gone wrong. És arra gondolt, hogy valami rosszul sült el. I have worshipped Goddess Chandi so faithfully. Én ezt a Chandi istennőt pedig olyan nagy hittel imádtam eddig. And for 3 nights we tried to plunder the Avaduta. És most 3 alkalommal is megpróbáltuk kirabolni az Avadutát. And for 3 nights something has gone terribly wrong. És mind a 3 alkalommal valamilyen nagyon furcsa dolog történt. The other 2 nights I had some explanation, some idea why it went wrong. Az első 2 estét még csak azt meg tudom magyarázni, hogy miért. But tonight, de a mai este felfogható. So then he was meditating on Chandi. És így meditált Chandin. And in his meditation he saw the form of the goddess. És ebben a meditációban meglátta az Istennőt. And he was praying to her, my dear goddess Chandi, why I cannot plunder this Avaduta? És akkor így imádkozott hozzá, hogy Chandi Istennőn, hogy én nem tudom rabolni ezt az Avadutát. And then Chandi Ma told him, you fool, he is my master. És akkor a Chandi anya mondta neki, hogy te bolond, hát ez az én uram. He is the supreme Lord. Who is the couch of Lord Vishnu. Aki az Úr Vishnunak a fekvőhelye. And I am his servant.
és én az ő szolgája. So you cannot plunder him. Tehát te nem tudod őt kirabolni. And as a matter of fact, I am very angry with you. És egyébként is nagyon haragszom rád. Because you have tried to harm my master. Mivel ilyen így meg akartad bántani a mesteret. So then he was very afraid. És ezért nagyon megijedt. And when he realized this, then suddenly all these terrible conditions, they were lifted. És ahogy ezt megértette, akkor ez az egész ilyen nehézségektől megszabadultak. And his men could somehow pick themselves up and go home. És az emberek fel tudtak állni, és haza tudtak menni. So then, the next day, there was this big Hare Krishna festival, and there were thousands of devotees gathered around Lord Nityananda. És a következő nap megint egy ilyen nagy Hare Krishna fesztivál volt, a Nityananda körül több ezer bakta összejött. Then suddenly, at the outer edge of the crowd, this dacoit Brahmin appeared. És a tömeg szélén megjelent ez a Brahmin. And those who saw him at the edge of the crowd, they were very afraid because he was a very dangerous man. Everyone knew him. És akik észrevették őt, azok így nagyon megijedtek tőle, mert ismerték már, nagyon félelmes. So they were all wondering, what is he doing here? És mindenki csodálkozott, hogy mit csinál ő. And he began to walk among them, so they were all getting back. És ahogy köztük sétált, akkor mindenki így visszahúzódott. And in this way, a free pathway appeared in the crowd because they were all afraid of him, so they were all stepping back. And this pathway went right to Lord Nityananda. És így egy egész út megnyílt a tömegbe egészen Nityanandáig. And when the dacoit Brahmin could see Lord Nityananda, then he started to run. És amikor ez a rabló meglátta Nityanandát, akkor elkezdett futni. And everyone was afraid. Now what's going to happen? Will he attack Lord Nityananda? És mindenki megijedt, hogy most mi fog történni, meg fogja támadni Nityanandát. But no, he fell at Lord Nityananda's lotus feet. De nem az történt, hanem egyszerűen leborult Nityananda a lótuszlábára. And he began to cry. És elkezdett sírni. And he said, my dear Lord Nityananda, I am a most fallen Brahmana. És akkor mondta, hogy én kedves Nityanandám, én vagyok a legelesettebb Brahmin. By my birth as a Brahmana, I am supposed to worship you and you alone. Születésemnél fogva téged kellene, hogy imádjalak, és csak téged egyedül. But I became a materialist. De én materialistává váltam. I became practically a demon. Gyakorlatilag egy démonná váltam. And I wasted my whole life in sinful activities. És az egész életemet bűnös tettekkel vesztegettem el. And now at the end of this useless life, I have discovered that you, the Supreme Lord, have appeared among men. És most ennek a elvesztegetett életemnek a végén megtudtam, hogy te, a legfelsőbb Úr, megjelentél az emberek között. So I've come to you today just to offer my obeisances. Csak azért jöttem, hogy a tiszteletemet felajánlom. Now I will go and drown myself in the Ganges. Most megyek és belefolytom magam a Gangesbe. Because my life is useless. Mert az életem teljesen értelmetlen. But then Lord Nityananda placed his lotus feet on that Brahmin's head. De az Úr Nityananda rá helyezte a lótuszlábait a Brahminnak a fejére. And when those lotus feet, Nitai Padakamala, when they touched the head of the Brahmin, then he became overwhelmed with ecstasy and he felt all of his sin leave him. És amikor az Úr Nityanandának a lábai, a Nitai Padakamala megérintették ennek a Brahminnak a fejét, akkor az egész testét az extázis hajtotta át, és az összes bűn eltávolodott. And Lord Nityananda said, no, you will not give up your life today. És Nityananda pedig azt mondta, hogy nem,
nem adod fel az életedet ma. For I have service for you to do. Mivel nekem van szolgálat számomra. This Brahmin was so astonished. És ez úgy elámult a Brahminettől. What can I possibly do for you? És mit tudnák én neked tenni? Lord Nityananda said, you have become expert in organizing the criminals. Te nagyon jártas vagy a bűnözőknek a megszervezésére. So I want you to continue this. Tehát ezt akarom, hogy ezt csinál tovább. But now you organize them in Sankirtan. De most a Sankirtanokat szervezni. So then, from that day on, people would see, when Lord Nityananda was holding his festival, Hare Krishna festival, they would see this dacoit, famous dacoit Brahmin coming, and behind him there would be some group of very wicked-looking men. És amikor Nityananda Prabhu tartott ezeket a Hare Krishna fesztiváljait, akkor mindig lehetett látni, hogy ez a Brahmin is megjelent a csapatával, amilyen nagyon gonosz, kinézetű emberek követték őt. Some of them would have big scars here. Nagy vágásokkal az arcukon. And they would be known to the people as dangerous criminals. És akiket úgy általában az emberek már ismertek, mint ilyen veszélyes kriminalisták. But the Brahmin would bring them in. De a Brahmin hozta őket. And bring them to Lord Nityananda. És odahozta Nityanandához őket. And he would order them, pay your obeisances. És akkor megparancsolta nekik, hogy a fordulatukat. They were all very humbly bowed down. És akkor nagyon alázatosan leborultak. Lord Nityananda would bless them all. És Nityananda pedig mindet megállott. And they would be purified and they would experience Krishna prema. Megtisztultak és a Krishna prémát megérezték. They would chant and dance and kirtan. És énekeltek, táncoltak és tartották ezeket. And become very enthusiastic preachers. És nagyon lelkes prédikátorokkal. And then they would assist the Brahmana in his mission. És így segítették a Brahmanát az ő missziójában. And in this way deliver more and more criminals. És egyre több bűnözőt szabadítottak fel. So, Lord Nityananda actually has shown us the way to please Sri Chaitanya Mahaprabhu. Az Úr Nityananda megmutatta az utat az Úr Mahaprabhuhoz, Chaitanya Mahaprabhu. It is foolish, it is unwanted for us to try to imitate Lord Chaitanya. Nem szükséges, hogy vagy ostoba dolog lenne, hogyha Mahaprabhut akarnánk utánozni. This is the attempt of pseudo-devotees who are called Prakriti Sahajya. Ez, amit megpróbálnak az úgynevezett pseudo bakták, vagy a Prakriti Sahajya. They become very practiced in acting as if they're feeling gore frame, the ecstasy of Lord Chaitanya. Így begyakorolják azt, hogy úgy cselekedjenek, akik átérzik ezt a Isten szeretetet, vagy góra témát. And they chant Hare Krishna with quivering voices. És Hare Krishna. zokogó hanggal éneklik a Hare Krishna mantra. And they can make tears come from their eyes. A könnyek jönnek a szemükből. And they tremble. Remeg a testük. And they fall on the ground. És földre leesnek. And after they draw attention to themselves like this, then people will become their disciple, people will give them money. És akkor ezek láttán az emberek a tanítványaikká válnak, és pénzt adnak nekik. And then they use the money for sense gratification. És azt a pénzt pedig az érzék kielégítésre használják. After the performance of ecstasy, then you'll see them smoking bidi. És az extázis bemutatása után pedig látod, hogy a bidit szívják. Eating fish. Halat esznek.
and doing even worse things, és még rosszabb dolgokat is megtesznek, which we won't mention. amit most nem említünk meg. So this is not a follower of Chaitanya Mahaprabhu. Ez nem a Mahaprabhu a követője. This is a follower of Kali. Ez Kalinak a követője. Kali, Bhaktivinoda Thakur calls them Kali Chela. They're disciples of the personality of Kali. A Bhaktivinoda Kali Csélának hívja őket, aki a Kali követője. So, to please Lord Chaitanya, one should not imitate, rather one should follow the example of Lord Nityananda. Tehát, hogyha valaki ki akarja elégíteni az Úr Csétányát, akkor nem utánoznia kell, hanem Nityananda Prabhut kell követni. Who carried out Lord Chaitanya's mission. Aki végrehajtotta Úr Csétánya misszióját. And in this way delivered the fallen souls. És így módon felszabadította a leesett lelket. Srila Prabhupada said that Chaitanya Mahaprabhu has great anxiety for the fallen conditioned souls of this age. Az Úr Csétánya nagyon aggódott a mai kornak a leesett lelkei miatt. Actually, Srila Prabhupada said Prabhupada mondta, he has a headache worrying about them. Prabhupada azt mondta, hogy volt a fejfájása miatt. And it is a mission of the members of the bona fide Hare Krishna movement És a hiteles Hare Krishna mozgalomnak az a missziója, to relieve Lord Chaitanya of this headache hogy megszabadítsuk az Úr Csétányát ettől a fejfájásától. by preaching to the fallen conditioned souls. Hogy azáltal, hogy prédikálunk ezeknek az elesett. Not considering how unqualified they are, Nem figyelembe véve azt, hogy mennyire megfelelőek ők erre, but simply considering that this is a servant of Krishna. hanem egész egyszerűen úgy tekintsük őket, mint Krishna szolgálók. Chaitanya Mahaprabhu has said, Nityasiddha Krishna Premi. Everyone is eternally perfect lover of Krishna in the core of their heart. A Nityananda Prabhu azt mondta, hogy Lord Chaitanya. Az Úr Csétánya azt mondta, hogy mindenki a szívében tökéletes szeretője Krishnának. Nityasiddha Krishna Premi. Eternally perfect lover of Krishna. Örökkévaló, tökéletes szeretője. In the core of the heart. A szívükben. To reveal this, nothing has to be added. És ahhoz, hogy ez megnyilvánuljon, semmi, hogy felébredjen, semmit nem kell hozzátenni. Sadhyo kobo nai. You don't have to give them something which is not already there. Tehát nincs szükség, hogy bármi olyasmit hozzá kelljen tenni, ami nincs ott. Simply shravanade shude chitte kodai udhoi. Simply we have to become purified by hearing and chanting. Egyszerűen meg kell tisztulnunk a hallás és a vibrálás által. And when all the dirt covering our hearts becomes cleansed away, then the real identity will be revealed. És amikor a szívünk szennyezettsége eltűnik, akkor a valódi azonosságunk megnyilvánul, fel lesz fed. Now, in order to uncover the hearts of the conditioned souls, one must be empowered by Chaitanya Mahaprabhu.